Kis Gábor, Rozi a rénszarvas. Rozi a rénszarvas igen szerette a csillagokat nézegetni. Ha kedve szottyant, még a közeli részre is elballagott, ott egy kedves kis mélyedésbe huppant, és bámulta a csodaszép csillagos eget. Észre sem vette, hogy közben elnyomta az édes álom. Egyszer azt álmodta, az egyik csillag leszállt hozzá az égről, s a barátja lett. Szép álom volt. Eleinte nappal is figyelte az eget, de hamar rájött, hogy a csillagok nappal alszanak. Egyik reggel, amikor Rozi felébredt, furcsa látvány tárolt a szem elé. Az erdő, ahol lakott, megváltoztatta a színét. Eddig az ösvény, a fák alja barna volt, a lombok sodébb a mező zöld. Szürke gombák és színes gyümölcsök teremtek mindenütt. A mezei virágok sárgán és piros pompombáztak a napfényben. De ezen a reggelen minden fehér volt. Ameddig a szem ellátott, minden csupa fehér. Rozi még sosem látott ilyet. Nagyon tetszett neki. Aznap Rozi olyan boldog volt, hogy még enni is elfelejtett. Egész nap rohangált és játszott, ismerkedett a fehérséggel. Észrevette, hogyha a fehér bokorba dörzsöli az orrát, akkor az lehullik a növényről. Este felé, amikor a napocska már elfáradt, s elindult, hogy nyugovóra térjen, a fehérség hullani kezdett az égből. Most már tudom, honnan jön, gondolta Rozi. Hullott az erdőre, hullott a mezőre, és hullott Rozira is. Egy kis fehér egyenesen az óra közepén landolt. Rozi ámulattal nézte. A fehér, ami az orrára hullott, pont olyan volt, mint egy aprócska csillag. Egy igazi, csodaszép csillag. Az aprócska csillag fénye egyre halványult, aztán lassan eltűnt. Rozi szemekönyvbe lábadt. Körbenézes látta, hogy a szitáló fehérség befedi az egész tájat. Rozi behunyta a szemét, és azt képzelte, hogy a csillagok szálinkoznak körülötte ilyen békésen. Sokáig merengett ott, boldogan a hóesésben.